Sziasztok! Szürbe vagyok. Én pedig Bodzsási Lotti. A következő kérdésünket Andi tette fel Szegedről. A kérdése pedig az volt, hogy ha sminktetoválást szeretne, akkor miket kell tudnia előtte? Amikor valaki elhatározza, hogy sminktetoválást szeretne, tisztában kell lennie mindenképpen a kontraindikációkkal, vagy a kizáró tényezőkkel. Ezt minden esetben a vendégeinknek is elmondjuk. Ilyen kizáró tényező például az epilepszia. Még akkor sem készítünk ilyen vendégeknek tetoválást, hogyha nagyon ritkán is fordul elő az epilepsziás rohamuk, mert nem lehet tudni, bármikor tetoválás közben is kijöhet. Ugyanígy fertőző, lázas betegségben szenvedő vendégeknek sem készítünk sminktetoválást. Vérhigító szedésénél az a tapasztalat, hogy ha egy-két nappal a tetoválás előtt elhagyja, és még a tetoválás napján a vérhigító szedését, akkor nincsen semmi akadálya az új tetoválásának, viszont jó, hogyha minden esetben a kezelő orvosával konzultál ezzel kapcsolatban. Aztán ami még fontos, hogy a hormonális betegségek is nagyon befolyásoló tényezők, ezért terhesség és szoptatás alatt semmiképpen nem végzünk tetoválást. Nagyon kihat a bőrünkre, a bőrünk működésére is a hormonaink működése, úgyhogy a pajzsmirigy betegeknek és a PCO-szindrómában szenvedő betegeknek tisztában kell lennie azzal, hogy a pigment sokkal nehezebben tud a bőrükbe beépülni, vagy nehezebben veszi a bőrük a pigmentet, és nem is biztos, hogy olyan hosszú távon tartós marad a tetoválásuk, mint egy normál esetben. A hormonális változásokhoz sorolnám még a menzesz időszakát is. Általában a menzesz előtti egy-két napban és a menzesz első egy-két napján sokkal kisebb a vendégeknek a fájdalomküszöbük. Előfordul, hogy a hormonok miatt ilyenkor nehezebben veszi a bőr, vagy egyáltalán be sem akarja venni a pigmentet, úgyhogy érdemes ezt az időszakot is kerülni. A cukorbetegeknél szintén azt mutatják a tapasztalatok, hogy nincsen akadálya a tetoválás elkészítésének. Egy kicsivel mondjuk, hogy megnyúlik a gyógyulási idő, egy pár nappal tovább gyógyul a tetoválásuk, de ezen kívül semmi más. Daganatos betegeknél is készíthető sminktetoválás, viszont mindenképpen ezt meg kell, hogy konzultálják a kezelőorvosukkal, és írásos beleegyezést kérünk minden esetben. Még a herpeszt említeném meg, ami ajaktetováláskor nagyon fontos, hogyha valakinek éppen meglévő herpesze van, akkor nem végezzük el az ajaktetoválását. Előre fel szoktuk hívni a vendégek figyelmét, hogyha herpeszre hajlamos, akkor kezdjen el tetoválás előtt egy pár nappal telviránt, vagy bármilyen más herpesz elleni tablettát szedni, és ezt tudja még folyamatosan pár napig, maximum egy hétig szedni, így megelőzzük azt, hogy a herpesz kijöjjön a tetoválás által. Érdemes kipihenten, stresszmentesen érkezni, bőségesen ételt, italt fogyasztani a beavatkozás előtt, így sokkal kellemesebben tudja viselni a vendég a fájdalmat is, viszont alkoholos, drogos állapotban nem tetoválunk, tehát ezt mindenképpen kerülje mindenki a tetoválás előtt. Köszönjük szépen a válaszodat! Sziasztok! Sziasztok!